Sziasztok, itt vagyunk Dodog vasútállomáson, és a mai vonalbejárás az a dodogi homokvasútnak az eddig be nem járt részei lesznek. Itt van letöltve az offline térképen a teljes nyomvonal. Tehát Csolnokig már egyszer sikerült bejárni, most a terv az, hogy ezt a szakaszt itt bejárom, ez viszonylag egyszerű lesz. Itt pedig nagyjából eddig, viszont itt lesz egy ilyen, nem tudom, hogy mennyire egyszerűen bejárható szakasz, azért megpróbálom valamennyire. Még tavaly nyáron volt arról hír, hogy elkezdtek kerékpárutat, illetve gyalogutat építeni az egykori nyomvonal helyére. Nem tudom, hogy az milyen állapotban van most. Ha elkezdték már, akkor valamennyire járható. Egyébként ugye múltkor idáig jártam be, itt a benzinkútnál van az alagút, és itt volt egy fénysorompós átjáró. Itt pedig egy hídon ment át a közúton, egykoriban. És ez az a szakasz, ami valószínűleg nem lesz egyszerű bejárni, viszont egyre átjövök ide a tóhoz. Ezt úgy is hívják, hogy Palatinus-tó, és az egykori bánya az itt volt, hát ugye a tó is úgy keletkezett, hogy innen kitermelték a homokot, amiket vittek a bányákba fölfele a Sádisápig, meg ott a Dodogiba azzal tömedékeltek. És hát innen viszont út vezet, tehát eddig eljutva az meg lesz. Ezt nézzétek, ez a híd, ez nekem nagyon gyanús, hogy kisvasúti volt. Egyébként a egykori vasút töltése az ott van, igen, még a Palatinus-tó fele megyek, és ott egy picivel arrébb ott volt egy áteresz, amire azt írják, hogy híd vagy áteresz, nem tudom pontosan, hogy ez egy lebontott híd, és azon keresztül ment át az egykori homokvasút. Hát egyébként én el tudom képzelni, hogy ezt a hidat hozták át ide, és ez volt az. De hát majd egy kicsit közelebb megyek, megnézem, itt ezen az utcán egyébként végig lehet követni, és ott valahol a kanyar után ugye jött át erre az oldalra az egykori homokvasút, és egészen a tóig ment. Mindjárt megnézzük. Tehát ahogy itt látjátok, a híd az egykor itt volt. Itt valahol ezen a részen. Én el tudom képzelni, hogy átvitték. Kicsivel arrébb ott, ahol a gyalogjárda van. És egyébként itt lehet a tóhoz, mutatom, itt fölmenni. Hát közben szemelkél az eső, hát az időkép szerint 10 óra után már nem kéne, hogy essen. De hát lehet, hogy 11 órára gondoltak. Egyébként nem nagy eső, de azért a lencsét folyamatosan törölgettik el a kamerán. És akkor itt volt a homokvasút végállomása a térkép szerint, Sátorkő. Ugye a térkép eddig van felazolva, itt nyilván egyébként bent tovább, mert itt volt valahol ugye itt a vége, mert itt a tóból, tehát a tó helyéről bányázták ki a homokot. Aztán az ott megmaradt kráterbe keletkezett később a tó. Tehát ugye a bányatavak így keletkeztek, és errefele ment a vasút, és a Kesztölci útra kanyarodott rá. De itt megvan a nyomvonal. Hát szerintem végig lehet rajta menni, megpróbálok. Tehát homokvasút. És itt vagyunk most. Egyébként ez most a természetjáró applikáció, ebbe a poiként benne vannak a nevezetes dolgai is a kori homokvasútnak. Ugye ott a másik zászló, ott volt az egykori híd a patak felett, hát azt ugye itt tudjuk megkerülni, na közben próbálom úgy mutatni, hogy látszódjon. Tehát most ezen az úton végig, és most pont jön valaki. Nem egy nagy forgalmú út nyilván, de azért vannak, úgyhogy most ide szépen lejövünk a szélére, és elengedjük az autót, de egyébként arra kell menni. Később majd beszélek még a vasútról. Egyébként egy nagyon jó könyv is megjelent róla, amiben nagyon sok régi kép meg információ van róla. És hát itt van a vasút nyomvonala. Így gyakorlatilag itt az út szélén ment. Megnézven az úton, mert amikor még a vasút megvolt, nem volt ennyire széles ez az út, és leaszfaltozva se volt. Később majd még lehet töltésnyomokat találni. Ezt majd akkor megmutatom, hogyha odaér fel. Hát itt már nem. Akkor szélesítették az utat, akkor gondolom, hogy azt is ugye eltüntették.
és innen érkezve, itt egyébként így folyamatosan így jött így ívvel, és nagyjából itt folytatódott ennek az utcának a nyomvonalán, és így fordult rá ott az egykori hídra. Hát valahogy itt volt a töltés, és itt-ott a kereszttáblánál itt ment a nyomvonal. És ott szembe az már töltésmaradvány. Itt volt a híd, de majd mindjárt átmegyek a hídon, és akkor onnan mutatom, hogy az bizony az egykori töltésnek a maradványa ott. És itt, ha megnézitek, ez volt a töltés, ott volt a híd, és ott, ahol az út kanyarodik, na ott látszik a folytatás, tehát itt volt egy szakasz, ahol eldúlták a töltést, de a nyomvonal az itt nagyon jól kivehető. És itt ment tovább, itt a Keszthölczi útra fordult rá. Ezt nézzétek, ott van a töltés, és így, ahogy látjátok, így pont az út mellett megy. Tehát egészen idáig, ameddig tart az az út, itt lehet követni, és utána itt megpróbálok ráfordulni. De az már a vasútvonal felé megy. És erre folytatódik tovább. Hát a biciklivel nem is, de gyalogosan szerintem ezt tudom járni, úgyhogy meglátjuk. És ugye ez a kisvasút villamosított volt, de a fa felső vezeték tartó oszlopok már rég nincsenek meg sehol. Hát gondolom, hogy el lettek ma azóta tüzelve, mióta megszűnt a kisvasút. Még mindig a töltésen. És erre tovább. Na, töltés itt van. És ha jól emlékszem, akkor a kék túra is erre vezetett. Ez az ösvény nekem ismerős. Tehát szerintem itt lehetett Keszthölc fele menni. És hát itt tovább a töltésen. Egyébként van itt egy földes út is mellette, hogyha nagyon járhatatlan lenne itt később, akkor oda le tudok menni. Hát a háttéren már látszik az esztergomi vasútvonal is. Na, ezt nézzétek! Itt át van vágva a töltés. És akkor itt vagyunk az esztergomi vonalnál, és pont jön egy föld. Ezt megvárjuk. És itt nagyon jól látszik a töltés, mind a két oldalt. És itt volt egy híd a vasút fölött, de hát látjátok, hogy mi okozta a vesztét. Tehát ameddig nem kezdték el a vonalat villamosítani, addig nem volt vele probléma. Ugye viszont a villamosításnál már nem félt bele az űrszelvénybe. Hát úgy járt, mint a hegyközi kisvasútnak a Sárospataknál a hídja, hogy sajnos mennie kellett. De itt viszont a homokvasút töltése az megvan. De hát itt nekem is majd itt kell átmennem a vágányokon, mert máshol nem lehet. De majd még felnézek oda a töltésre, meg aztán majd a másik oldalt is. És ami még itt érdekesség, hogy ugye Pilisvörösvárig építették ki a dupla vágányt. Ugye részben igazából Aquincumtól van Pilisvörösvárig folyamatosan dupla vágány. Pilisvörösvártól csak kitérők vannak, de Pilissabai alagút előtt épült egy kitérő. És utána viszont végig egy vágánnyal épült ki, még ott is, ahol lett volna hely a másodiknak. És amikor a kapacitás már kezdett nagyon a határon lenni, és nem lehetett a menetrendet tartani, itt Dorogon volt egy szűk keresztmetszet, itt ugye a keresztrevárás miatt, akkor így utólag ezt az egykori iparvágányt, ami a Baumit telephez ment, ezt villamosították és kötötték be a Bisbertbe, és egészen az iparvágány kiágazásig, ami egyébként megvan most is, csak már nem használják, mert a Baumit már nem szállít ugye vasúton, addig így bevonták a forgalomba, és épült egy kitérő, amivel ugye a forgalmi vágányra erről is át lehet járni, tehát gyakorlatilag itt egy kb. 2 kilométeres kétvágányú szakasz megépült, tehát gyakorlatilag így el lett tolva az állomásnak a kezdete, és ez némileg enyhítette a problémát. Aztán valószínűleg, hogy a későbbiekben szintén menetrendbővítésre lesz szükség, akkor Pilissérig elkerülhetetlen lesz a második vágány kiépítése.
ugye addig kb. Van hozzá hely, vagy pedig Pilis Jászfalun vissza kell építeni a kitérőt, ami ugye régebben megvolt, csak amikor a felújítás volt, akkor bontották el. Hát igazából nem is kitérő volt, az csak egy iparvágány kiágazás, de fel lehetett volna arra használni, hogy a másik végén is bekötik a forgalmi vágányba, és akkor ott egy ilyen forgalmi kitérőként hasznosítani. És arra fele van dolog. És az egykori homokvasút nyomvonala. És a túloldalt folytatódik arra. A hídnak a hűlt helye. És errefele van dolog. És a másik oldalt viszont nem látok utat. Itt a töltés mellett, tehát megpróbálok a töltésen menni. Illetve de, ott van egy földes út, tehát elvileg el tudok menni mellette. Hát majd megnézem, mennyire járható. És akkor a töltés a másik oldalról nem is tűnik annyira reménytelennek. Ezt szerintem meg lehet próbálni. Hát közben elfogyott a töltés, de errefele folytatódik. Vagy folytatódott a nyomvonal. Hát valahol itt jött a homokvasút, most már a pontos nyomvonal így nehezen kivehető, viszont itt keresztezte a 10-es utat. És itt volt egy tömedékelt aluljáró, mert hogy itt alulról külön szintben keresztezte. Tehát itt valahol eltömedékeltek egy aluljárót, és azon keresztül ment át. Hát ennek már semmi nyoma nincsen. Nekem meg majd valahogy át kell jutni a túloldalra. Na, itt ment egykor a vasút, de ezt itt már nem lehet megközelíteni egyszerűen. Talán itt még be tudok jönni, itt ahol ezek a sóderkupacok vannak. De itt mellette van a műút, úgyhogy ha más nem, akkor azon tudok menni. És itt lesz majd, ott nagyjából ott, ahol kanyarodik az út, a tömedéki elágazás. Hát megnézzük, hogy maradt még valami nyoma, bár kétlem. Hát a térkép szerint most pont a nyomvonalon vagyok. És majd ott egy kicsivel arrébb lesz egy kiágazás, balra is, meg jobbra is. És először majd a jobb oldalit járom be, azok vezettek itt errefele a különböző aknákig, meg ott volt a járműtelet is, amiből szintén nem maradt már semmi. És ezt nézzétek, itt vagyunk most az elágazásnál. Mindjárt mutatom. Tehát a tömedéki elágazás, ugye valahol itt volt a váltó, és az egyik elágazás, ami Sávisáv fele ment Csolnokon keresztül. Ugye ez volt az a szakasz, amit Sávisáv felől Csolnokig már bejártam. És itt ment tovább, itt a másik irányba, a mozdonyszín, illetve itt az itteni tömedékek felé. Itt volt egy siklóvasút is, egykoriban, amivel a szenet hordták le. Itt ismét a töltésen, és itt már a nagyvasúti iparvágány, és itt van, ami a Baumüt fele megy. És itt volt egy útátjáró egykor, ami biztosította mind a két vasutat. Közösen azt hiszem, egy fénysorompós átjáró volt itt, ami ugye mind a két vasútnak a biztosítását ellátta. Hát ebből már semmi nem maradt. Ugye már ezt a vágányt sem használják. Szóval egykor itt jött a kisvasút, itt jött át ezen az átjárón. És errefele megy egyébként a Kék túra is, tehát erre már jártam. Az egyik szakaszon. A Tokod felé menő Kék túra a Dorogtól, az errefele jön. És ugye ezt már egy szakaszon bejártam. És itt ment az út mellett egykor a vasút. Na, hát a nyomvonal az valahol itt volt, ezen a részen, itt a kerítés mellett. És itt volt a térkép jelöli a mozdonyszínt. Az pedig tuti, hogy a kerítésen belül van. De hogy melyik volt az ezek közül? Hát ezt én így meg nem mondom, és itt innen más nem látok. Na, menjünk akkor felállva erre a tuskóra. Tehát valahol itt a telepen belül itt volt a mozdonyszín.
Ez itt a homokvasút nyomvonala. De ez legalább járhatónak tűnik. És innen is látszik még egy pár épület, de hogy melyik volt a mozdonyszín. Most képet nem is találtam róla, de majd otthon megnézem a könyvbe. Mert én úgy emlékszem, hogy abban még van róla kép. Bár ugye azt is el tudom képzelni, hogy azóta már lebontották. És itt volt a 21. és a 22. aknai kiágazás. Itt errefele is ment egy nyomvonal. Majd, hogyha ennek a végére értem, akkor megpróbálom azt is bejárni. És hát errefele halad tovább. Na hát ez itt lehet, hogy egy felső vezetéktartó oszlopnak a maradványa. De nagyobb a valószínűsége, hogy nem. Vagy csak én látom bele. Mert egyébként ilyen fa felső vezetéktartó oszlopok voltak betongyám nélkül. Úgyhogy elképzelhető. Egyébként a kisvasútról van videó, az Öregbánya titka egyik részében. Ugye benne van a kisvasút. Ez itt egy talpfa. Tehát ennyi tárgyi emlék azért maradt a homokvasútból. És nagyjából itt volt a vége. És erről jöttünk. Hoppá, na még az is lehet, hogy egy talpfa. Bizony, ez is egy talpfa. Még lehet, hogy itt is van egy. Nem, azért annyira azért már nem, de azért mégis két talpfát sikerült találni. És a térkép ugyan eddig jelöli. Sőt, aha, itt van még egy talpfa. Nézzétek csak, itt van még egy. Ugye eddig jelöli a térkép a vasutat, de még lehet, hogy valameddig folytatódott. Ugye régebben. Szerintem a megszüntetés időpontjában készült az a térkép. Vagy legalábbis az ottani állapotokat mutatja. Hát nagyjából itt lehetett a vége. Ameddig lehetett bejöttem, mert szerintem ennél tovább nem tartott. Itt lehetett egy akna, ahonnan bányáztak, és itt volt a vége, aha. Valószínűleg ez van itt betömedékelve. Tehát eddig esetleg eljöhettek a sinek. Hát ez egy körülbelül 20 méter még onnan, ahon találtam a talpfákat. És hát egy kicsit szúrós, bozótos részen lehetett ide bejönni. De van itt egy ösvény, tehát nem én vagyok az első, aki ide bemászott. De ennyi. Hát akkor a térkép szerint itt már rajta vagyok a másik vonal töltésén. Hát itt már egy kicsit nehezebb a helyzet, de megpróbálok rajta végig menni. Itt nem is nagyon lehet kerülni sem erre. A másik vonalnál legalább ott a kék túravonalára fel lehet menni. Hát olyan körülbelül 400-500 méter, tehát az még esetleg vállalható. Ezt nézzétek, itt van egy csonk. Hát nem szelvénykő volt. Vagy lehet, hogy semmi köze a vasúthoz, csak egy telekhatárjelző. Aha, na itt viszont van némi ösvény, tehát talán ezen el tudok menni. Na hát erről jöttem. Itt haladok szépen fölfelé. És itt tovább. Itt már kicsit jobban járható, és talán itt a telepre is jobban rá lehet látni. Közben találtam az egyik Facebook oldalon egy képet a mozdonyszínről. Úgyhogy ha esetleg észreveszem, akkor meg tudom mutatni, hogy melyik az. Egyébként valószínűleg fotóztam már még az előbb. Úgyhogy meg tudom mutatni, hogy melyik az, mert közben így szerintem ráismertem. Hát nem tudom, mennyire lehet majd itt belátni erre a telephelyre. És én mutatom, itt azért emelkedőbe jött föl a vasút. De hogy bizonyítékot is mutassak arra, hogy jó útvonalon vagyok, ez itt egy kisvasúti betonaj. És itt pedig van egy alátétlemez is. Tehát bizony, ez volt a homokvasútnak a nyomvonala. Itt hát legalábbis a szárnyvonal, amelyik az aknál fele ment.
ugye 22-es akna, ha jól emlékszem. Hát itt eddig járható. Van még körülbelül 400 méter. De hát azt itt ebbe a gazba nem lehet bejárni már. Illetve nincs sok értelme. Mert gyakorlatilag visszamegy a műút mellé, tehát akkor egyszerűbb, hogyha visszamegyek a műútra, és akkor megpróbálom a másik irányból. Kép alapján, amit találtam, ez volt a mozdonyszín, de hát mondjuk erre is tippeltem. Így láthatlanba is. De ez volt az. És akkor arra tovább, aztán majd másik irányból megpróbálom azt a szárnyvonalat megközelíteni. Na hát akkor ismét itt a vonalon. Tehát elvileg ez az, a térkép szerint is. Hát, hogy mennyire járható, az más kérdés. De így biciklit hátrahagy vagy alagosan megpróbálom. Hát nem lesz egyszerű, az biztos. Viszont látszik a töltés. Tehát az kivehető, hogy a nyomvonal az itt volt. Hát a helyzet változatlan. És itt a másik irány. Hát itt már a töltésnek is annyi. Úgyhogy igazából eddig lehetett bejárni. Irány vissza. És akkor a kiágazás bejárása után akkor jöhet a Csolnoki rész. Ugye itt vagyok most, és ugye ott arrébb ágazott ki. És itt egy darabig ezen a Dűlő úton megy, és utána itt kanyarodik be az erdőbe. Na itt nem tudom, hogy járható-e vagy nem. És hogyha igen, meddig az útvonal, mert innen nem lesz egyszerű. Itt azon múlik egyébként, hogy elkezdték-e már építeni itt a túra, illetve a kerékpárutat, amit már tavaly terveztek. Hát meglátjuk. Aztán lehet, hogy majd várni kell a bejárással addig, ameddig elkészül. Bár az egyben azt is jelenti, hogy ha maradt még némi nyoma a vasútnak, akkor azt is eltüntetik. De most minden esetre eddig az út végéig elmegyek. Addig biztos, hogy járható. És itt az egykori homokvasút nyomvonalán, és nézzétek, csak sínszálak. Tehát valószínűleg a homokvasút sínjei vannak itt is. És valószínűleg találnék még többet is, hogyha jobban szétnézzék. Ezt most így menet közben szúrtam ki. És egyébként ennek az út végén valahol ott lesz az a szakasz, ahol befordult az erdőbe az egykori kisvasút. Hát onnan nem tudom, mennyire járható. Meg azt, hogy megint elkezdett esni az eső, tehát ennyire lehet az időképnek is hinni. Mert 12 órától már 0%-ra mondta az eső, tehát ahhoz képest most megint elkezdett szemelkélni. A vasút, és itt folytatódik tovább a nyomvonal arra. Hát eddig még úgy tűnik, hogy járható. És akkor az erdőből egy rövid szakaszon ki. Hát valószínűleg itt a villanyvezeték mögött van ez a védősáv megcsinálva. Itt van egy vadászles, és itt a töltést azt lehet követni, hogy merre megy. És majd lesz egy híd egy erdészeti út felett, legalábbis a térkép szerint, ha még megvan. Hát addig kéne legalább eljutni, mert onnan már vezet egy másik út is a műút fele. Itt volt még egy vadászles, még mindig a nyomvonalon. És itt volt a híd. Hát ezt már igencsak elbontották, és valószínűleg a nyomvonal is eddig járható. Itt volt egy híd, itt ugye itt az erdészeti út az most is megvan, és e fölött ugye külön színben ment a vasút, de hát ezt a hidat is elbontották ezek szerint. Sőt, erre úgy látom, hogy a nyomvonalat is eltüntették. Azért még megnézem, hogy ott a felmászva oda lehet-e követni, de nem úgy néz ki. Na hát akkor most itt vagyunk a töltésen, a másik oldalt. Hát a hídnak semmi nyoma nem maradt. Itt egy darabig járható, aztán jön a dzsumbúj. A biciklivel egyszerűbb, hogyha itt mellette ezen a földúton megyek. Na itt van egy áteresz. Már szinte teljesen eltömődve. Hát itt ugye egyre nehezebben volt járható a nyomvonal, viszont itt vissza tudtam jönni. És akkor arra tovább.
Ezt nézzétek, hát ilyen kicsi sínt én még nem láttam. Hát ez nem is kis sín, nem is 9 kilós. Ez valami még kisebb függönykarnis. Hát ez gyakorlatilag nézzétek meg milyen vékony. Hát ez nem tudom milyen sín lehet. De ez nem a homokvasútból van, mert ez ennél is itt combosabb sínből csinálták, egyébként innen jöttünk. És arra fele tovább. Ezt nézzétek, és ott van egy bányászjel rajta, tehát ezt simán el tudom képzelni, valami szelvénykő lehetett, vagy valami egyéb jelölés, de hogy a kisvasúthoz tartozott, az biztos. Na, közelítve az átjáró fele. Ez biztos, hogy a vasúthoz tartozott. Szerintem valami fügykalóhoz hasonló lehetett. Hát ennyi megmaradt belőle. Meg hát így, ahogy visszanézünk, a töltés. És akkor itt az átjáró, hamarosan. És ott folytatódik a túloldalt. Na szóval itt volt az átjáró, ez egy fénysorompós átjáró volt, ez a 6-os akna átjáró, úgy is hívták. Ugye itt volt valahol a 6-os akna, és ezt a melletten lévő kolóniát is úgy hívják, hogy 6-os telep. És akkor errefele. Itt ezen az úton megy tovább egy darabig, aztán itt a házak mögött egy ilyen U alakot leírva folytatódik. Hát ameddig lehet, megpróbálom bejárni. Aztán kicsivel lejjebb megint keresztezi ezt a Csolnoki utat, de ott már ez külön szintben híddal keresztezte, amit már elbontottak. Úgyhogy ott megint érdekes lesz majd az átjárás, ha egyáltalán át lehet menni. Hát ez is itt egy érdekes jelzés. De nem hiszem, hogy a vasúthoz kapcsolódott. De teljesen elkapott, nem tudom, hogy ez mi akart lenni. És akkor ismét a nyomvonalon. Itt még úgy tűnik, hogy követhető. Hát aztán ki tudja meddig. De van itt egy ösvény, tehát valaki itt már járt. Úgyhogy remélhetőleg itt a bevágásba el lehet menni az U betű másik száráig. Itt egy talpa. Egyébként a helyzet változatlan, viszont jól járható. Hát mármint ugye dzsungelharchoz képest, ez még sima. A nyomvonal. És erre tovább. Hát itt mindjárt az U betűnek a másik szárába. És itt egy sínszál. Valószínű a vonalból való. Ezt nézzétek, van itt egy kő, ami akár szelvénykő is lehetett egykor. És még mindig a nyomvonalon. Mert itt viszont járművel járnak, az biztos, itt látszik, hogy megvan a nyom. És még mindig a töltésen. Kicsit már jobban kell küzdeni az elemekkel, de még lehet rajta járni. És kb. 200 méter van még, tehát remélhetőleg addig ez még kitart. Hopp, ezt nézzétek, mit találtam itt a nyomvonalon. Ez az átel, ez tuti, hogy a vasúthoz készült. Ez még amikor még a vasbetont nem ismerték annyira. Ez bizony téglából. És valószínűleg ezt már kiásták. Tehát szerintem ez el volt itt már tömődve. Csak szerintem lelkes önkéntesek kiásták. Egyébként az egyik már lebontott állomás épületet is itt önkéntesek elkezdték újraépíteni. Ha eljutok, addig megmutatom. És ez a része viszont már ugye felújított, tehát ez már vasbeton. De mindjárt lemászok itt, hogyha tudok, és a másik oldalt ugye meg lett már támogatva, de az eredeti is megvan, és igen, át lehet rajta látni, úgyhogy ez ki van takarítva. Hát ez szerintem a térképen be se volt jelölve, hogy itt ilyen is van. És arrafele már hallatszik a főút zaja. Aha, és ott is van.
Hát, hogy lehet oda lejutni, az megint más kérdés, mert ugye itt külön szintben keresztezte, kicsivel arrébb, de a híd már nincs meg. Tehát majd valahogy le kell mászni a töltésről, aztán valahogy a túloldalt visszamászni. Nem lesz egyszerű. A töltés innen jött. Ott a főút. És itt így átlósan keresztezte. Vagyis hát valahogy így, ezen a ilyen nyomon, és itt volt egy híd, aminek most már hűlt helye van. Valószínűleg a túloldal sincsen semmi maradványa már. De az a lényeg, hogy itt kéne valahogy átmenni a túloldalra. Hát itt nem volt egyszerű feljönni azon a csúszós úton, de elvileg itt lesz majd a töltés. Erre tovább. Hát hogy meddig járható, azt nem tudom. De hát próbálok addig menni, ameddig sikerül. És akkor a töltésen ismét. Innen azért viszonylag jól járható, csak fel kellett kapaszkodni ott a hídnek a hűlt helyén. És ezt nézzétek. És igen, jól sejtettem, ez itt a Gimesi állomás. Erről majd rakok be képet, mert ugye ez amikor megszűnt a kisvasút, akkor még egy darabig megmaradt, aztán lebontották. Most viszont lelkes önkéntesek megpróbálják újraépíteni, és látjátok, hogy már halad a dolog. És úgy látom, hogy a nyomvonal is járható továbbra is. Hát itt lesz majd. Ott van egy kis vasúti betona is. Hát gondolom, mire készen lesz itt a turistaút, illetve kerékpárút az egykori homokvasút helyén, mert egyelőre maximum itt ilyen űrszervénytakarítást, ha végeztek, de még abban sem vagyok biztos, hogy az megtörtént, mert egy-két helyen azért eléggé be van gazosodva, tehát valószínűleg még csak tervszintjén van az, hogy a homokvasút nyomvonalára végig kiépítik a turista, illetve kerékpárutat, vagy pedig Sárisáptól kezdték. De minden esetre látjátok, hogy itt van a Gimesi, vagy Gimesi, vagy nem tudom, hogy kell ezt mondani, szerintem Gimesi, mert Y-nal van, vagy GH, és akkor utána és Y-ok. Hát minden esetre, hogyha készen lesz itt tényleg a turistaút, akkor megint végig fogok rajta menni, és akkorra már lehet, hogy készen is lesz. Ott van egy furik, valószínűleg azzal dolgoztak. Továbbra is a töltésen, viszont találtam egy érdekes dolgot, hogy a vasúthoz tartozott, 39-es. Hát lehetett akár szelvénykő is. Hát egyébként erre tovább. És majd idővel itt van egy kunkor, és majd megint keresztezni fogjuk a Csolnoki utat. Viszont ott fénysorompó szintben járt járó volt. Ott a benzinkútnál, ahol majd ismét kiukadunk, és ott van az alagút is. És múltkor addig sikerült eljutni, ugye ott van az alagút. Hát remélhetőleg sikerül addig eljutni. Egyébként ott látszik az út. Legalábbis azt szerintem az ott a háttérben. Meg egyébként nincsen messze, mert hallom a forgalmat. Itt van egy bekötőút, és egykor itt is volt egy híd, mégpedig ami a lőszerraktárhoz vezetett. Hát ez sincs már meg, de remélem, itt le tudok menni a töltésről. Ha nem tudok tovább menni, az se baj, mert akkor ezen a bekötőúton vissza tudok menni a főútra. És egy darabig ráadásul párhuzamosan, majd nem párhuzamosan megy. Mert ez itt a Kunkornak a közepe. Tehát így úgymond az U betű közepe, és akkor innen indul a másik szára. Na most remélem, hogy azért ez érthető volt, de mindegy, az lényeg, hogy innen már ugye így visszafele megy, és a főút fele. Itt volt egykor a híd, és arra fele van a lőszerraktár, vagy a robbanóraktár. És itt menne tovább a vasút, csak itt nem lehet követni, ingyen megpróbálom. Itt a másik helyen. Hát közben itt kijöttem a műútra, mert esélytelen. Itt egy darabig próbáltam a
töltése menni, aztán kijöttem ide az útra, most már itt vagyunk a műúton, egyébként a homokvasút az még itt tovább ment, és egy olyan körülbelül 200-300 méter után keresztezte ezt az utat, egy fénysorompós útátjáróba, ott ahol a múltkor abba hagytam ennek a vasútnak a bejárását. Szóval ott van egy benzinkút, és a benzinkút mögött van az egykori alagút. De ezt már múltkor megnéztük, úgyhogy addig most nem megyek el. Hát majd legközelebb szerintem akkor fogok megint erre járni, mikor a teljes vasút útvonalán elkészül a turistaút, illetve azt mondja, hát ilyen kerékpárral is járható turistautat terveznek ide. Tehát, hogyha az elkészül, akkor majd kényelmesen végig lehet járni, végig a nyomvonalon. Hát most így, ahol tudtam, követtem a nyomvonalat, bár nem volt egyszerű sok helyen. És hát ezt ilyenkor még, amikor nem indult be a növényzet, vagy ugye már március 15-e van, de ezt nyáron szerintem lehetetlen bejárni, vagy legalábbis sokkal nagyobb dzsungelharcra van szükség. Hát most meg akkor innen majd szépen lecsorgok dologra, és akkor ott lesz majd vége a videónak a vasútállomáson. És akkor a dodogi vasútállomáson. Elvileg egy olyan 15 perc múlva megérkezik a vonat. És akkor azzal irány haza. Úgyhogy ez a dodogi homokvasút bejáró videó, ez ennyi volt, közben már a homokvasút akkor így teljesen hosszában be van járva, amit ugye be lehetett, hát majd hogyha kiépül, mondom, ez a turistaút a nyomvonalán, akkor jövök megint. De hát így legalább lesz videó arról is, hogy milyen volt előtte. Úgyhogy akkor innen ezt a videót azt le is zárom, hamarosan itt a vonat, és azzal irány haza. A támogatási lehetőséget ott a leírásra megtaláljátok. És találkozunk a következő videóban hamarosan. Sziasztok!